Sziasztok! Egyre inkább elfeledett zöldséggé válik a lóbab, pedig nagyon sok fehérjét tartalmazó zöldségféle. Nagyon könnyen lehet termeszteni, és szerintem fantasztikus íze van. Betegsége nem igazán van, kivéve ha nagyon párás, nedves az időjárás, de ez nem igazán jellemző nálunk Magyarországon. A babot zsengekorában hüvelyestől is meg lehet enni, sőt a levelek egy részét is, de erről később beszélek majd. A lóbab csali növénynek is kiváló, mivel a poloskák jobban kedvelik, mint például a paradicsomot. A lóbabot korábban elvethetjük, mint a többi tavaszi zöldségfélét. Gyakran már február közepére, március elejére alkalmasak a körülmények a vetéshez. A lóbabot én már februárban elvetettem, és ha vetni szeretnél, akkor ajánlom, hogy ezt tedd meg március közepéig, hogy jó termés legyen rajta. Olyan helyen, ahol nem szokott nagy hideg lenni télen, ott akár ősszel is vethető, mert pár fok mínuszt tolerál, de szerintem sokkal kevesebb termés lesz rajta, így igazából én nem szoktam ősszel elvetni. Mikor kell a növény, akkor elviseli a -5 fokot is. Nálam egy-két este volt -8 fok, de az sem okozott kárt benne. A lóbabot helybe szoktam vetni, mert könnyen és jól csírázik, de lehet palántázni is, ha valami oknál fogva az praktikusabb. A lóbab hosszú nappalos növény. Csak napos helyen hoz jó termést, az árnyékot nem kedveli. A lóbabot azért érdemes korán elvetni, mert a nagy meleget nem kedveli. A meleg ugyanis gátolja a lóbab hüvelyeinek kifejlődését. Sok helyen olvastam már, hogy egészen májusig vethető. Ha olyan helyen élsz, ahol nincs nyáron nagy meleg, akkor nyugodtan vesd el később. Az alföldi nagy meleget nem szereti, főleg, hogy itt sokszor van nyáron 40 fok, így ezért itt fontos a korai vetés. Tápanyagban gazdag, messzes, mély termőrétegű talajon érzi jól magát. Én kétféleképpen szoktam vetni. Az egyik, amikor a sorok egymástól 40-50 centi távolságra vannak, attól függően, hogy mennyi helyen van. A másik, amikor dupla sorba vetem, azaz van 2 darab sorom egymástól 25 centi távolságra, majd 50 centit üresen hagyok. Megint 2 sor egymástól 25 centi távolságra, majd 2 sort üresen hagyok. A nagy sortávra azért van szükség, mert a növény 1,5 méter magasra is megnő, és elég dús. Igényli, hogy jól tudjon szellőzni. A tőtávolság 10-15 centi. A babokat minimum 5 centi mélyen vessük el, de igazából ideális a 8-10 centi mélység. Azért kell mélyrevetni a babot, mert egyrészt a lóbab magja nagy, és a csírázáshoz jelentős mennyiségű vízre van szükség, melyet az alsóbb rétegekben könnyebben megtalál, másrészt a kevésbé mély vetés az állományt instabilá teszi, és a növényünk könnyen ki tud dőlni. Főleg olyan helyen, ahol erősebb szél van, ott nagyon könnyen kiborulhat a növény. Sziklevelei akár már egy hét múlva is megjelenhetnek, ez időjárás függő. Amennyiben vetés után öntözve van, vagy esik az eső, akkor nagyon korán kibújik. Én február 22-én vetettem el a lóbabot, és már elkezdett kibújni. A lóbabnak nagy a vízigénye. Virágzáskor kimondottan fontos öntözni, hogy jól kötődjenek a virágok. A lóbab szakaszosan virágzik, így akár 2 hónapig is szedhetjük róla a termést. Igény szerint lehet töltögetni a babokat, hogy ne boruljanak ki a talajból. Olyan helyen, ahol laza, homokos a talaj, vagy sűrűn van nagy szél, ott érdemes töltögetni. Én nem szoktam, inkább mélyebbre vetem. Fontos a talajt rendszeresen lazítani a tövek körül, és a gyomokat eltávolítani. Tápanyag utánpótlásra nincs szüksége. A lóbabot azért is érdemes korán vetni, mert szeretik a fekete levéltetvek. Így azonban, mire megjelennének rajta, addigra már erős növényünk lesz, és eléri a kívánt magasságot. A levéltetvek ellen én nem szoktam vegyszert használni, mivel sok katicám van, így ha tetves a növény, akkor a katicák megeszik őket. Vegyszer nélküli megoldás, ha a növény felső hajtáscsúcsát kicsíped, mivel ezen a zsenge hajtáscsúcson szeretnek leginkább a tetvek, így ha ezt eltávolítod, akkor nem fognak a növényen elszaporodni. Ezt párolva meg is lehet enni, és finom. Tehát ezért fontos, hogy korán elvessük a magokat, hogy mire megjelennek ezek a fekete tetvek, addigra a növényünk már szépen kifejlődjön. A lóbabról már júniusban lehet szedni a termést. Mikor kicsi, akkor hüvelyestől is ehető, tehát körülbelül amikor hüvelykúj méretű, akkor nagyon finom így hüvelyestől is megenni. Levesbe és párolva is nagyon finom. Később a hüvelyből kifejtve lehet enni. Nagyon szép zsengeszemek vannak benne. Nekem van zöld és rózsaszín szemű babom is.
Mi levesnek szeretjük, de szoktuk pürésíteni, vagy pedig párolva is esszük fűszeres öntettel. Fontos, hogy rendszeresen szedjük le a hüvelyeket, és alulról kezdjük szedni, így késztetjük a növényt a további termés hozására. Gyönyörű nagy babszemek lettek a hüvelyekben, ezeket kiszedem és kifejtem. Hűtőben pár napig tárolható, a felesleget pedig leszoktam fagyasztani. Saját vetőmag nagyon könnyen szedhető a növényekről. Ilyenkor addig kell várni, amíg a hüvelyek be nem barnulnak, akkor kell leszedni őket. A lóbab öntermékeny, azaz egy virágon belül megtalálható a termő és a porzó is. Fennáll azonban a különböző fajták közötti keresztbeporzás veszélye a rovarok által. A babot amúgy így teljesen éretten is lehet enni. A babot azért érdemes nagyobb távolságra tenni egymástól, mert nyáron a poloskák nagy előszeretettel megjelennek rajtuk, és ha szellősebb, akkor könnyebben össze lehet őket gyűjteni. Vetőmagot ha szedsz, akkor nem számít, ha a poloska kicsit megszívta, attól még ki fog csírázni. Mivel a poloska nagyon szereti, ezért kiváló csali növény. Nálunk például a poloska addig nem megy rá a paradicsomra, amíg talál zsenge lóbabot. Remélem meghoztam a kedveteket ahhoz, hogy ti is vessetek lóbabot. Tényleg érdemes kipróbálni. Írjátok meg, ha nektek is van, vagy pedig kipróbáltátok. Köszönöm, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!